Jó estét kívánok, mindenkit nagy szeretettel köszöntök. Az biztos, hogy az előadás még nem teljesen a fesztiválnak mondjam úgy illetve a szerves része, de nem a szerdai nap lesz az, amelyikre nagyon koncentrálunk, és amelyik egy igen erőteljes és egy hosszabb nap lesz. A mai nap csak egy baráti beszélgetés lesz, de tulajdonképpen az, amit a fesztivál sugall, hogy megpróbáljuk elmosni a kultúránknak a különböző területeit is, ezeket az éles határvonalakat, amelyek még mindig úgy érzem, hogy megvannak, a művészetek, az irodalom, a vizuális, a zene és a tudomány között, mi megpróbáljuk egy kicsit elsatírozni és kevésbé élessé tenni, és ez az egyik arcpolitikánk, illetve az egész fesztiválnak ez az egyik fő mondani valója, vagyis amit szeretnénk sugallni és szeretnénk az embereknek átadni, és ez abban fog megnyilvánulni minden egyes programpontban, hogy maguk a programpontok is több puzzle-ből épülnek föl, és nagyon szerettük volna, hogy ez a mai előadás, amelyik mondom eredetileg a Csíki moziban volt tervezve, ez is három, mondhatni szinte tényleg én is azt mondom, hogy távol álló és mégis közel lévő kulturális, vagy a kulturális különböző felületeit fogja lefödni. Én mesélek a tudományról, elnézést, hogy magammal kezdem, de a logikai fonal mindig is a tudomány lesz. Nagyon szerettük volna, hogy a Csíki mozinak azon a nagyon vagány vásznán, nagyon szépek a felvételek, és csíki fotósoknak az olyan fotóit és olyan fényképeit gyűjtöttük össze, amelyek pont erről szólnak, hogy a fény milyen csodálatosan tud megnyilvánulni, akár egy megcsillanó eresz, vagy egy könycsepp, vagy egy levélnek a hátán, vagy az erdőben, a fák között, és ez lett volna az egyik, illetve az egyik puzzle, a vizuális anyag, sajnos a Csíki moziban mondtam, nem tudjuk hasznosítani, és még a LED falunk az még ott figyel a ládákba, még nem tudtuk összeállítani, úgyhogy most ez a rész elmarad, de a másik puzzle az mindenképp nagyon erős lesz, és szeretném színpadra hívni Márdirosz Ágnes művésznőt, aki velem ma este önökkel beszélget, illetve ő énekel. És a szokásos forgatókönyv lesz. Én egy olyan történetet választottam ki, pontosabban ez is egy reloaded előadás, mert ez a Covid idő alatt már egyszer elhangzott egy kicsit más formában, egy kicsit más felállásban, de a fényről szeretnék mesélni, a fény történetét követem végig, ahogy írtam az ismertetőben, az ókortól. A camera obscurát hoztam én fel, hogy a camera obscurától a fotonokig, de hát nem a camera obscura lesz az első, amiről mesélni fogok, de nagyjából ez lesz a történet, hogy hogyan gondolkodtak a fényről az ókori filozófusok, utána hogyan gondolkodott a fényről a legnagyobb arab fizikus, Newton, Huygens, Jung, Faraday, Maxwell, és eljutok Einsteinhez. És ez lenne nagyjából az előadásnak a váza, és amikor bezárok egy blokkot, az ókort lezárom, akkor Ágnes fog nekünk olyan dalokat, népdalokat énekelni, amelyek a fényről szólnak, vagy a fényben játszanak le, vagy a fényről fog Ágnes énekelni. Szerintem kezdje Ágnes, hogy hangolódjunk rá, és akkor én utána jövök a fényes történeteimre.
zavaró, hogyha... Igaz, hogy azt mondtam, hogy az ókorral kezdem, de mégis eszembe jutott egy másik történet, amit még előtt el szeretnék mesélni. Tulajdonképpen az elektronnak a történetét szeretném röviden elmesélni. Az egyik legérdekesebb Nobel-díj az a Thomsonoknak a Nobel-díja. Nem hiába mondom így, hogy a Thomsonoknak ez a 6 apa-fia tandemből, Nobel-díjas apa-fia tandemből az egyik és az első. Ezt úgy értem, hogy Nobel-díjas volt az apuka és Nobel-díjas volt a gyermek is, vagyis a fia is. És a Thomsonok is így kapták meg a Nobeleiket. Nekik azért különös a helyzetük, vagy azért különösen érdekes az ő történetük, mert a fater, J.J. Thomson azért kapta meg a Nobel-díjat, mert bebizonyította, hogy az elektron egy részecske, és ez az első részecske volt, elemi részecske, amit felfedeztek a fizikusok, és a fia, az pedig azért kapta meg a Nobel-díjat, mert bebizonyította, hogy az elektron hullám. És az elemi részecskéknek ez a tudathasadásos viselkedése, hogy hol részecskeként és hol hullámként viselkednek, ez a mai napig is a fizika egyik nagy talánya, ami rengeteg mai nagyon nagy tudós gondolkodik. Mai napig nem sikerült teljesen megfejteni részleteiben ezt a kérdést, de én most az elektronról szeretnék még egy kicsit mesélni. Mondom, 1897-ben fedezte fel J.J. Thomson, és a mai napig is egy nagy titok az egész történet. Nagyon sokszor már olyan közel voltak a fizikusok, hogy azt hitték, hogy értik az elektront, hogy mi az, mit csinál, hogy viselkedik. Aztán mindig sikerült neki elbújnia és titokzatosságba burkolóznia. Például egy japán tudós, akit később is meg fogok említeni, Tomonaga, 50 évet szánt arra, hogy az elektronnak a tulajdonságait és az elektront jobban megismerje. Az ő története körülbelül olyan, állítólag, mint az egyszeri gyimesi vasutas bácsi, aki a nyugdíjas találkozóján megkérdezte, hogy én most tulajdonképpen 50 évig miért kalapácsoltam a vonatkereket. Tomonaga is a nyugdíjas találkozóján elmondta, hogy 50 évig kutattam az elektron, de tulajdonképpen semmit nem tudok róla. És most meg kell említsek egy olyan figurát, aki tulajdonképpen a háromnapos fesztiválunknak az egyik főhőse lesz, ez Niels Bohr. Nem csak azért a főhőse a tudományos fesztiválunknak, mert a 20. századi fizika egyik nagy titánja, hanem azért is, mert szerdán lesz egy olyan programpont, hogyha megtetszett nézni az eltűnt plakátunkat, valamire eltűnt. A szerdai utolsó előtti programpont az egy Kvantum Színháznak nevezett dráma, Kopenhága a címen. Erről holnap egy kis mesés előzetest fogok tartani, amit úgy hirdettünk meg, hogy kvantumfizika költőknek, és megpróbálom egy kicsit térben, időben, politikailag, tudományosan és történelmileg elhelyezni a darabot, mert igényel egy pici előzetes, és ennek a darabnak az egyik főhőse Niels Bohr. Pontosan Niels Bohr volt, egyébként most jut eszembe, hogy Niels Bohrék is pont ilyen apa-fia páros, mert az ő fia Áge is Nobel-díjas lett. Jó, lényeg az, hogy Niels Bohr is úgy érezte, hogy az ő kutatásai is közelebb vezettek az elektron megismeréséhez, és ő volt az első, aki egy elég konzekvens elméletet fölállított az elektronoknak a viselkedéséről, meg az elektronpályákról, de utólag kiderült, hogy neki sem volt teljesen igaza. A lényeg most az, hogy tulajdonképpen az emberek az iskolába is 12-ben tanítanak fizikából, illetve atomfizikát, és a Bohr által elképzelt atommodellt ismerik a legjobban az emberek, ezt is tanítják a fizikába. Ma már elavult és nem nagyon használják a modern kutatásba, de mi is ezt ismerjük, hogy középen ücsörög az atommag, és körülötte a pályákon keringenek az elektronok. Csak hogy lássák, hogy még ógörögül is tudok egy szót. Az elektron egyébként onnan jön, hogy az ógörögök a borostyánt hívták elektronnak, és Thales az első elektromos jelenségnek a felfedezője, ő figyelte meg azt, hogy ha egy borostyán rúdat megdörzsölünk bármilyen rongyal, akkor az apró tárgyakat vonz magához, és innen jön ez a párhuzam, az elektronról, a borostyánról nevezték el az elektront is, meg az egész jelenséget elektromágnesességnek, illetve hát elektromosságtannak, most maradjunk csak ennél, most a mágnesességet ne vegyük bele, de a lényeg az, hogy Bohr úgy képzelte el, tehát,
atommag, elektronpályák, az atommagban meg ott tücsörögnek a protonok meg a neutronok. Nem akarok most tényleg fizikában mélyen belemenni, a lényeg az, hogyha vegyünk példának egy oxigénatomot, amelynek a rendszáma 8, ez picit talán mond is egy pár embernek valamit, hogy mit jelent ez, hogy az oxigénnek a rendszáma 8. Most számunkra az a fontos, hogy ez a 8-as rendszám, ez Mendelejev periódusos táblázatban való helyét mutatja meg, de tulajdonképpen azt jelenti, hogy az oxigénnek 8 protonja van, és az, hogy egy melyik elem mi, ez a protonok száma határozza meg. És így van például a hidrogénnek 1 protonja, a héliumnak 2, a szénnek már 6, mint mondtam, az oxigénnek 8, az aranynak már 79, és végül az uránnak 92 protonja van. Normális körülmények között, ha egy atom nincs gerjesztett állapotban, nyugalmi állapotban van, akkor ugyanannyi elektron kering körülötte, mint ahány protonja van. És így például az előbb említett oxigénatom körül 8 elektron kering különböző pályákon, és feltételezzük, hogy mit tudom, Ákos felkapcsolja a fénytechnikus kollégával az egyik lámpát, és itt van ez az oxigénatom milliárdnyi társával. Oxigénatom itt biztos, hogy van, egyrészt lélegzünk, másrészt a leggyakoribb elem a Földön az oxigén, és mondjuk az oxigén eléri egy fénysugár, illetve elérik a fotonok. És az egyik foton az oxigénnek az egyik elektronját megböki, és akkor az az elektron gerjesztett állapotba kerül, és egyik pályáról átugrik egy másik pályára. Ezeket hívják átmeneteknek. Ezek az átmenetek az egész kvantumfizika másik nagy rejtélye. Bohr úgy érezte, hogy ő érti ezeket az átmeneteket. A Bohr családról annyit szeretnék mondani, hogy egy ilyen Dánia felső, mondhatni, illetve Koppenhága felső, talán 1000 vagy felső 10 000-ébe tartoztak. Egy nagyon előkelő család volt, és egy nagyon intellektuális család, és a családnak olyan barátai voltak, mint az akkori Dánia legnagyobb filozófusa, vagy az akkori Dánia legjobb nyelvésze, vagy az akkori Dánia legjobb fizikusa, és nagyon sokat beszélgettek a gyerekekkel is ezek a vendégek, állandó vendégek voltak a Bohrházban, és nagyon sokat beszélgettek, és az említett filozófus kimondhatatlan nevű, úgyhogy nem erőlködök, hogy kimondjam, de nagyon jó barátja volt, akiknek szintén nem tudom jól kimondani nevét, de megpróbálom megközelíteni, Kierkegaardnak. És Kierkegaardnak a filozófiája egy nagyon érdekesen fölépített rendszer volt, elég érthetetlen, és főleg ahogy ő ír, elég zagyva is időnként, vagy legalábbis annak tűnik. De az egyik érdekes szempont, vagy ahogy ő megközelítette az emberi fejlődést, az az volt, hogy úgy képzelte el, hogy az emberi fejlődés az bizonyos stációkból áll, nem kimondottan a gyerekkor, illetve fiatalkor, vagy pidikor, fiatalkor, öregkorra gondolt, de valami átfedés csak volt az ő fedében. A lényeg az, hogy ő ezeket az állapotokat egy olyan érdekes, stacionáris, elmondhatatlan állapotoknak tekintette, majdnem úgy, mint a Bohr az elektronállapotokat, és ezeket az ugrásokat, amit az elektron megtesz az egyik pályáról a másikra, Kierkegaard is úgy képzelt el az életet, hogy az egyik életállapotból átugrik az ember a másik állapotba, ilyen irracionális ugrásokkal, nincs semmi közük egymáshoz, és nincs semmi átmenet. És Bohr ebből inspirálódott, amikor megalkotta ezt az elektronmodellt, hogy ezeket az állapotokat ő úgy tekintette, hogy van az alapállapot, a gerjesztett állapot, hogy közte mit csinál az elektron, azt soha senki nem fogja megtudni. És itt jön a képbe a fényben járó, tudniillik a tavalyi Nobel-díjas Krausz Ferenc, pontosan erre az állapotok közti ugrásoknak a megfigyelésére fejlesztett ki két társával egy olyan lézertechnikát, amivel ő megnyerte a 2023-as Nobel-díjat. Tehát tulajdonképpen most kicsit fordítva indulva el, egy magyar ember volt a 21. század legnagyobb fényben járója, és most fogok áttérni vissza az ókorra, úgyhogy most már továbbiakban történelmi és logikai sorrendben fogok haladni, de Krausz Ferencnek a történetét mindenképpen el szerettem volna önöknek mesélni, és az ő technikáját, amivel ezeket az állapotok közti attószekundumos folyamatokat is tudja vizsgálni.
mint szinte minden tudományos történet, a fényben járó története is Thalesszel kezdődik. Ez a figura egy korszakos zseni volt, tehát tulajdonképpen a tudomány nála vált külön a mítoszoktól. Ő volt az első ember, aki egy természeti jelenséget megpróbált egy másik természeti jelenség segítségével megmagyarázni. Tehát addig a görögök bármilyen technikai csodákra képesek voltak, és mégis hitték azt, hogy azért van vihar, mert Zeus ideges és villámokat dobált. Tehát ők nagyon-nagyon, tehát tényleg teljesen minden természeti jelenséget csak is természet fölötti istenek vagy félisteneknek a haragjával, dühével, örömével magyaráztak. Thalesz elment Egyiptomba, Egyiptomnak a legrégebbi és a egyik legszebb legendája az a Nílus áradásához kötődik, hogy a férjét sírató Izisznek a könnyei miatt árad meg a Nílus. Thalesz elbattyogott az etióp hegyekbe, és rájött, hogy tulajdonképpen a Nílus az etióp hegyekben lezúduló esőzések miatt árad meg. Majdnem meglincselték, de a tudomány történetének az egyik legnagyobb lépése volt az, amikor a mitoszokat elfelejtettük, és megpróbáltunk egy természeti jelenséget egy másik természeti jelenséggel megmagyarázni. A fényben járó körében azért kerül be, az előbb kiderült, hogy már bekerült a villanyszerelők körébe, az első elektromos jelenséget ő figyelte meg, most a fényben járó körébe azért kerül be, mert ő volt az első, aki megpróbálta megérteni a látás mechanizmusát. És ő úgy képzelte el, hogy a látás úgy jön létre, hogy a fejünkből és a szemünkön keresztül kiárad egy fénysugár, lepásztázom önöket, és visszajön, és mint egy világító torony, végigpásztázom az egész udvart is, látok, és akkor visszajön a fénycsóva, és akkor az én fejemben létrejön a látás. Elég nagy tekintélye volt ahhoz, hogy sokáig ezt a mechanizmust teljesen mindenki el is fogadja, és a következő görög gondolkodó, aki komolyabban elgondolkodott a fény természetéről, az Empedoklész volt. Egy gyönyörű városban, Akragaszban született, sokak szerint az ókor legszebb városa volt. Akragász, most a lényeg az, hogy ez az Empedoklész egy nagyon furcsa figura volt, ilyen akár mondhatnám egy ilyen kettős egyéniség volt. Egyrészt egy nagyon racionális gondolkodó, ő volt az első, aki kísérleteket végzett. Ő volt az első, aki matematikailag próbált meg felírni egy fizikai összefüggést. Sok mindenben ő volt az első, ugyanakkor hitte, hogy ő félisten, és hogy ő nem tudom hányadik nemzedékig vissza tudta vezetni, hogy ő ki volt azelőtt, hitt nagyon a lélekvándorlásba. Tehát ilyen nagyon érdekes figura volt. A lényeg az, hogy többek között például ő volt az, aki az anyag elemi részecskéjén gondolkodva eljutott oda, hogy valószínűleg minden 4 őselemből épül föl, a föld, víz, tűz, levegő, és ez a gondolat Arisztotelésznek egy kis kiegészítésével, ez is több mint 2000 évig élt, és csak Gassendi, meg Boyle, meg Dalton kezdték el megkérdőjelezni több mint 2000 év után. A fénnyel kapcsolatos gondolataiból az lett egy nagyon fontos észrevétel részéről, hogy ő úgy képzelte el, hogy a végtelen sebességgel terjed a fény, és ez nagyon sokáig szintén megmaradt a gondolkodásban. Úgy gondolkodott, hogy ha a mechanizmus az, hogy ki kell lövelni a fénycsóvát a szemből, meg vissza is kell érkezzen, de hogyha én nem önöket nézem, hanem a csillagokat, amelyek végtelenül messze vannak, és azt is behúnyom a szemem, kinyitom és rögtön látom, vagyis az a pillanat alatt eljut a fény, a csillagok is még visszahoznák, akkor csak is végtelen sebességgel terjedhet a fény, és ő ezt így kimerte jelenteni ezen logika alapján. A görögök nagyon sokszor úgymond logikai gondolkodás nyomán jelentettek olyan dolgokat, amelyek aztán később sajnos nem mindig bizonyultak igaznak. Egy személyes történettel fejezném be az ókori fényben járók történetét. 8. korunkig nekünk valahogy úgy rendeződött a Márton Áromba a tanrend, vagyis a tanári beosztás, hogy nem jutott fizika tanár. Raffai Gabi bácsi aztán a B-osztályt tanította, és nekünk a kémia tanárnénink maradt, aki kémia-fizika szakos volt, de évek óta csak kémiát tanított. És egy nagyon kedves néni volt, de nekünk a fizika óránk azzal teltek, hogy Száva Istvánnak a 2 regényét olvastuk föl, a Menlo-Parki varázslót, meg a Szirakúzai óriást. Az első az Edison élete, a másik meg Archimédesnek az élete.
Tehát én 8. után úgy mentem a Marciba föl, hogy én 5-8-ban is ott jártam, az mondtam az előbb Mártonáról. Úgy mentem föl, hogy én jó fizikus vagyok, mert Edisonról mindent tudok, hogy gyújtotta föl a fásszint, amikor tojáskeltetőt akart, és apám bejött és elkezdett fizika feladatokat adni, akkor néztem, hogy mi ez? A lényeg az, hogy Archimédésznek van egy Archimédészről csodás történeteket ír le a szirakúzai óriás, többek között a második Pun háborúban, amikor a rómaiak megtámadták Szirakúzát, akkor Archimédész vezette, mint hadmérnök, hát akkor persze nem így hívták, de mint hadmérnök, ő vezette a védelmet, és különböző kütyüket talált ki, meg szerkezeteket, amelyikkel sikerült lerombolni római hajókat, meg erődítményeket, meg ilyen mozgótornyokat, és az a szép legenda, hogy fölgyújtotta a római hajókat tükrökkel. Hát ez nagyon-nagyon-nagyon határozottan, vagy kimerem jelenteni, hogy ez biztos, hogy nem sikerült neki. Hát Archimédész érdekes mód, hogy ő az optikáról elég sok mindent tudott már tudott számolni bizonyos esetekben akár fókusztávolságot, de az biztos, hogy nem tudott olyan lencséket készíteni, amelyikkel hajókat sikerült volna fölépíteni. Úgyhogy az ókori fémbejárókról ennyit szerettem volna önöknek elmesélni. Oswald Spengler a Nyugat alkonya című művében nagyon vagányon írja le, hogy látjuk a történelmet mi európaiak. Hát nagyon hajlamosak vagyunk arra, hogy úgy képzeljük el az egészet, hogy mi európaiak állunk a központba, és tőlünk tisztes távolságban keringenek messzi civilizációk, mint a kínai, indiai, de mindenképp mi vagyunk a központ. Tehát ez a történelmi könyvekben is annyira nyilvánvaló, hogy így gondolkodunk. Napóleon fölemelkedése egy normál történelmi könyvben 5 fejezet, és a Mingek dinasztiáját elintézik 10 sorba. Vagy Cézár élete, ami 56 évet élt az öreg, az néha 4-5 fejezet, és mondjuk a középdinasztia elintézik egy oldalba. És érdekes volt, hogy ez a tudománytörténészeknél is igaz. Tehát például az egyik kedvencem John Gribbin, aki leírta a tudomány történetét, egy nagyon vagány sorozat egyébként, de az első nem európai, és mondjuk nem amerikai, aztán idő után belépnek az amerikaiak, de nem európai és nem amerikai tudós, akit megemlít, pont akiről az előbb meséltem, Tomonaga, aki 1964-ben kapott Nobel-díjat, ő az első olyan tudós, aki nem európai egyetemen, és aztán mondom, akkor belépnek az amerikaiak a képbe. Tehát hajlamosak vagyunk egy ilyen optikai csalódásra, mint hogyha a tudomány, a kultúra és a történelem annak mi lennénk a fényes központjai, és a többiek meg futottak még civilizációk. Fizikában ez biztos, hogy nem igaz. Mondom, Gribbin szerint is az első modern kutató, vagy az első modern fizikus, és akkor felsorolja a szempontokat, ami szerint ezt be lehet lőni, hogy tudományos kísérleteket végzett, hogy matematizálta a megfigyelései, hogy leellenőrizte azt, hogy helyesek-e a megfigyelései, és még előrejelzéseket is próbál tenni,
Gribbin szerint Galilei volt, én nagyon szeretem Galileit, fantasztikus, amit csinált, és tényleg valóban az európai kultúra egyik jelentős képviselője és a fizikatudomány egyik nagyja, de ugyanezt megcsinálta előtte 500 évvel az arab Alhazen. Róla szeretnék most mesélni, ő a középkor, a kora középkor, vagy a sötét középkornak, ami szempontunkból sötét középkornak a fényben járója. Tulajdonképpen nem lehet tudni egész pontosan mikor született, mikor halt meg, ez nem olyan furcsa abból a korból, de a fő műve, amiről én most éppen beszélni szeretnék, ami 500 év múlva lefordítva Thesaurus Opticae címen jelent meg, az 1000-ben íródott pontosan, tehát valamikor akkor volt igen aktív, de egyébként nem csak optikával foglalkozott, ami bekerült a fényben járók közé, mert nagyon komoly matematikus volt, csillagászati megfigyelései voltak, fizikával is foglalkozott, nem csak optikával, más területeivel, de tényleg a legjelentősebb művei, több mint 100 ilyen könyvet írt, amit akkor könyvnek hívtak, hát manapság inkább csak ilyen tanulmány lehetne, de több mint 100 ilyen tanulmányt írt, de a legértékesebb és a legidőtállóbb valóban az optikai műve, a 7 kötetes említett mű, és többek között az első dolog, amit megcáfol, az az, hogy a látásnak a mechanizmusa az biztos nem úgy működik, ahogy Thales képzelte el, hanem éppen, hogy a külvilágból bejövő fény, illetve képet alkotjuk meg a fejünkben képként. Azt persze még ő sem tudta pontosan, hogy, de legalább erre a dologra ráérzett. Ő volt az, aki az akkor már régen is ismert camera obscurának a működési elvét meg tudta magyarázni, és itt a fénynek a terjedésének az egyik, tehát az, hogy egyenes vonalba terjed a fénysugár, ezt tudta felhasználni, a camera obscura az a jelenség. Egyébként most is vannak érdekes módon, a mai modern világban is vannak működő camera obscurák, Budapesten is van egy, Edinburghben van egy nagyon híres. De a lényeg az, hogy egy sötét szobának az egyik falán egy apró pici luk van, és akkor az érkező fénynyaláb, mondjuk föntről az érkezik a fénynyaláb, áthalad a lukon, és akkor mondjuk ott van egy fa, és akkor megérkezik a képernyő, vagyis a másik falnak az aljába, egy másik fénysugár és akkor egy fejjel lefele lévő képet vetítenénk a camera obscura, és a fénynek a terjedésének ezt a tulajdonságát, hogy egyenes vonalban terjed, ezt értette meg Alhazen, és ezzel magyarázta meg gyönyörűen a képalkotást. Sőt, még azt is megsejtette a ravasz arab barátunk, hogy a fény nem terjed végtelen sebességgel, és a fénytörés jelenségével próbálta meg megmagyarázni, hogy ugye amikor egy botot beteszünk egy vízbe, akkor úgy látjuk, mintha megtörne, és ezzel szokták kísérletileg valamennyire bemutatni a fénytörés jelenségét, és ő arra gondolt, hogy ez azért van, mert a fény különböző sebességgel terjed a vízben, és különböző sebességgel terjed a levegőben. Magyarázatot helyes. Ő volt az első, aki megértette azt, hogy mondom, a fény nem végtelen sebességgel terjed, ami a fizika történetében egy roppant erős és nagyon komoly felismerés volt. Erről kicsit később szó is lesz. Megint egy jó nagyot ugrunk az időben, az 1600-as évekig, és a következő fényben járó az Newton lesz. Sajnos az alapkultúrát és elsősorban az alaptudományt is hát az imámok verték szét tulajdonképpen, betiltották az egyetemeket, a csillagvizsgálókat leromboltatták,
És így az alaptudomány megfeneklett, illetve teljesen holtpontra jutott. Szerencsére kicsit később különböző útvonalakon átkerült az európai kultúrába, az európai tudományba, és akkor kezdett el éledezni valamennyire az európai tudomány néhány egyetemi központba, Oxfordba elsősorban, meg Párizsban, de azért jó sok idő el kellett teljen, amíg az európaiak, egy Kepler, egy Galilei és végül egy Newton segítségével valóban vagy közreműködésével valóban az égre törtek. És Newtonnak a története egy nagyon érdekes történet, róla egy kicsit bővebben mesélnék, egy nagyon különleges figura, nem mindig kellemes volt, de hogy a tudománytörténet talán a legnagyobb, nagyon sokak szerint a legnagyobb alakja, én általában megosztom legalábbis a fizikusok között meg szeretem osztani Einsteinnel az első helyüket, de vitathatatlan, hogy ő is ott van az élpozícióban. 1665-ben egy nagyon erős pestis járvány sodort végig, vagy vonult végig Európán, és tényleg egész vidékek néptelenedtek el. 1666-ban jutott el Londonba, és akkor Londonnak a lakosságát tényleg azt is valósággal megtízedelte. Körülbelül London lakosságának az 1/4 halt meg, és akkor a teljesen spontán, vagy nem tudom milyen reakció volt az, hogy egyfajta ilyen karantént hoztak létre, annélkül, hogy tudtak volna valamit is az orvostudományok, legalábbis a bacillusok, illetve a terjedésekről, a Yersinia-nak a terjedéséről, és akkor bezárták az iskolákat, bezárták az egyetemeket, és Newton is így haza kellett menjen, és az édesanyjának a farmján töltött el egy évet, és ezt hívja a tudomány Newton csodálatos évének. Általában a tudósok között ez az az év, amikor egy ilyen tényleg kiugró teljesítményeknek a sorát hozta. Einsteinnek is volt ilyen csodálatos év, az 1905-ös év, és a Newtoné az 1666-os év. A legenda szerint ebben az évben alkotta meg a gravitációs elméletét, a mozgástörvényeit, a differenciálszámítást, az integrálszámítást, elvégezte a csodálatos fénytani kísérleteit. Az az érdekes, hogy Newton a többi korabarokk és barokkori tudóssal ellentétben, akik valósággal titokba tartották a kutatásaikat, mindig csak az eredményeiket ismertették. Ennek volt különböző oka, most ebben nem akarok belemenni, de a lényeg az, hogy Newtonnál ezekkel ellentétben igenis lehet tudni, hogy ő egy adott pillanatban miről, hogy és mind gondolkodott. Newtonnak volt egy ilyen nagy wastebooknak, vagy üres könyvnek nevezett jegyzetfüzete, és nagyon alaposan grafomániás volt az ember, egyébként imádott írni. Mindig mindent leírt. Az az érdekes, hogy a tudományról írt körülbelül 300 000 szót, alkimiáról körülbelül 600-at, és több mint 1 milliót ilyen misztikus kutatásokról. Tehát az ember elég sokat foglalkozott olyan dolgokkal, hogy megpróbálta kiszámolni a pokol kapujának a koordinátáit, a Bibliában elrejtett titkos kódok segítségével. Többet foglalkozott időben és írásban, többet foglalkozott ilyen típusú számolásokkal, de hát mi most koncentráljunk kimondottan a tudományos eredményeire. Tehát abból a könyvből kiderül, hogy a csírák, tehát a gondolatcsírák igen megvoltak ebben az évben. Úgy a gravitációt is elkezdte már tanulmányozni, de természetesen még nem volt meg a négyzetes törvény, meg még nem volt meg az erőhatás, meg még nem volt meg a teljes kép, de már a gondolatcsírák már ott voltak, ugyanígy az erőtörvényekről is már egész komolyan gondolkodott, matematikai konstrukciókat is már vezetett be, aminek a segítségével jobban tudta tanulmányozni a függvényeket. Amit valóban abban az évben biztos, hogy elvégzett, azok valóban a fénytani kísérletei, és a fényben járók szempontjából ezek a legfontosabbak most. A fénytani kísérletei elég egyszerűek, illetve nem úgy elég egyszerűek, hanem ismertek, inkább mondjam így, elég ismertek. Ezek azok a kísérletek, vagy ez az a kísérlet, amelyiknek a legismertebb változata a Pink Floyd Dark Side of the Moon albumának, a fekete albumának a prizmás fényképe, amikor a fehér fény beesik a prizmának az egyik oldalára, és a másik oldalán a szivárvány színei szépen kinyílnak.
és ezeket Newton újra elvégezte, de persze nem ő volt az első, már az ókorban végeztek prizmás kísérleteket, sőt Arisztotelész magyarázta is ezt a prizmás kísérletet helytelenül, de Newton volt az, aki megértette ezeknek a kísérleteknek a segítségével, hogy tulajdonképpen a fehér fényben már eredetileg ott van benne, különböző frekvenciákon a színek ott vannak benne, tehát ő ezt próbálta meg, a színelmélete tökéletes volt, és összefoglalta az írásait, összefoglalta ezeket a kísérleteit egy nagyon vagány, szintén ilyen tanulmányba. Amikor a pestis járványnak vége lett és Newton visszament Oxfordba, akkor hú van, most lápszuszom van, Oxford vagy Cambridge? Segítsen valaki, Muslinger? Cambridge, ugye? Visszament Cambridgebe, bocsánat. Visszament Cambridgebe, akkor felajánlottak neki egy professzori állást, egy matematika professzori állást, és akkor úgy érezte, hogy Cambridgebe ő valami ütőssel kell bemutatkozzon, és akkor szépen lerajzolva a történeteket, egyébként nagyon jó kézügyessége volt, magát a prizmáit is ő saját maga készítette el, és tökéletes kísérleteket vitt véghez, és leírta a kísérleteit egy tanulmányba, és azt elküldte a nemrég megalakult Royal Society-nek, akinek az elnöke érdekes mód a tudománynak egy másik nagy figurája volt, Robert Hooke, és valamiért Hooke a fényről teljesen másképp gondolkodott, mint Newton, teljesen másképp képzelt el a fénynek a terjedését, hullámként, mindegy, erről kicsit később lesz szó. Az a lényeg, hogy Hooke-nak nem tetszett a tanulmány, és azt írta vissza, hogy ami Newton úr munkájában eredeti, az nem jó, és ami jó, az meg nem eredeti. Newton erre teljesen kiakadt, egyébként is egy nagyon bosszúálló, erőszakos figura volt, és annyira megharagudott az egész tudós társaságra, hogy több mint szinte 2 évtizedig, hogy nem publikált semmit. Hát Newtonnak a nagy eredményei úgy tessék elképzelni, hogy kidolgozta azokat a csírákat, azokat a gondolatcsírákat, amelyekről az előbb már amelyeket említettem az előbb. Fogta a tanulmányát és betette egy fiókba, ott őrizte a tudomány legnagyobb kincseit, nem tudott róla senki. Egy véletlen találkozás, Haley-vel egy véletlen találkozás hozta azt elő, hogy Newton végre megmutatkozott, és megmutatta, hogy milyen kincseket rejteget a fiókjába. És erre a levélre úgy feldühödött, mondom még egyszer, hogy egyszerűen visszavonult a tudománytól, és évekig semmit, de semmit nem publikál. Visszatérve a fényelméletére, mivel Newton a mechanikai világképet képzelt el, tehát neki minden ütközés, mozgás, részecske volt, megfogható dolog, ezért ő úgy képzelte el, hogy a fény az tulajdonképpen apró kicsi golyóknak az áradata, tehát ő mechanikus, golyócskás fényelméletet képzelt el, ezt úgy is hívják korpuszkuláris elmélet, és nagyon-nagyon mélyen ragaszkodott ez a korpuszkuláris elmélethez. Utólag bebizonyosodott, hogy tévedett, aztán megint bebizonyosodott, hogy mégse tévedett olyan nagyon, de előtte Ágnes énekeljen egy kicsit.
folyik, hogy most akkor Einstein vagy Newton a legnagyobb, vagy ki a harmadik, hogy a legidegesítőbb fizikus a világon, Fritz Zwicky volt, abban megegyeznek a fizikusok is. Ő volt az az ember, aki megsejtette ezt a titokzatos, sötét anyagnak a létezését. Most nem a sötét anyagról szeretnék mesélni, hanem kimondottan Zwickyről. Azért mondtam, hogy a legidegesítőbb fizikus volt, mert állandóan ilyen nagyon sértő és lütyőpoénjai voltak. Az összes kollégáját gömbölyű baromnak nevezte, és meg is magyarázta, hogy azért, mert akárhonnan nézi, akkor is barmok, gömbölyű, és ráadásul a gömb az egy tökéletes test, és akkor még tökéletesebb barmok is. De egy másik vagy viccesebb, talán egy kicsit viccesebb poénja, hogy ő magát belőtte minden idők második legnagyobb fizikusának, mert azt mondta, hogy Newtonnak, a legtöbb fizikusnak nincs egy jó ötlete egész élete során, Newtonnak volt 2, neki 2,5, és egy hajszállal megelőzte Einstein, mert neki volt 2,3. De ő volt a saját állítása szerint minden idők második legnagyobb fizikusa. Ilyen toplisták természetesen nem készülnek. Mondom, az én szubjektív véleményem az, hogy egyformán ott vannak, de nem készülnek, de azért érdekes, hogy azért a Newton évszázadában Newton annyira kiemelkedett, és olyan tekintélyre tett szert, hogy a többiek tényleg csak utána jöttek. Tehát mondjam így akkor, hogy a második legnagyobb fizikus a 17. században az Huygens volt. Huygens, ahogy akkoriban az volt az érdekes, hogy azt kell tudni, hogy főleg a kísérleti fizikusok, Huygens elsősorban kísérleti fizikus volt, azok mind nagyon gazdag emberek voltak. Ez nem azért, mert a nagyon gazdag embereknek a genetikájában benne volt, hogy ők nagyon jó kísérleti fizikusok, hanem egyszerűen azok engedhették maguknak meg azt, hogy legyen egy laboratóriumuk, majd egy felszerelt cuccuk. Robert Boyle, az egyik legnagyobb kísérletezője a századnak, az Anglia leggazdagabb lordjának volt a 7. fia, megengedhette magának. Ugyanígy Huygensék Hollandia egyik leggazdagabb családja voltak, apuka diplomata, anyuka nagyon-nagyon előkelő arisztokrata, és anyukának olyan híres szalonja volt, ahol olyan emberek fordultak meg, mint Descartes például, és a kicsi gyerek, ő is itta a tudományt, de nem egy ilyen amatőr, lelkes, tudós csemete lett belőle, ilyen főúri passzióból gondolkodó és kísérletező emberke, hanem igen komoly eredményei voltak, úgy kísérleti fizikában, mint elméleti fizikában, matematikai fizikában, és ő volt az első, aki megmerte kérdőjelezni Newtonnak ezt a korpuszkuláris elméletét, hogy a fény apró kicsi golyóknak az áradata, és ő azt merte kijelenteni a nagy Newton ellenében, hogy nem, a fény az hullám. És nagyon elegánsan, hát tulajdonképpen nem ő, hanem az első hullámelméletet matematikailag Euler vezette le, de Eulernek a nyomán és az ő saját kísérletei során gyönyörűen megmagyarázta a hullámelmélettel az interferenciát, a fényelhajlást, és sokkal konzisztensebb, sokkal vagányabb volt az ő hullámelmélete, mint Newtonnak a korpuszkuláris elmélete, mégis nagyon sokáig a fizikusok nem akarták elfogadni, éppen ezért, mint mondtam, hogy Newtonnak az óriási tekintélye odáig, tehát hogy szentségtörés volt megkérdőjelezni bármelyik kijelentését Newtonnak, és így Huygens egy kicsit el is ásta magát tulajdonképpen, mint aki ellent mert mondani a legnagyobbnak, és szegény Huygensnek hullámelmélete feledésbe merült. 60 évvel később fedezte fel, illetve újította meg egy kicsit érdekes módon, pont egy angol fizikus. Itt az érdekes, azért mondtam, hogy érdekes, mert állandó bakalódás volt már a kezdetektől az angol és a francia tudósok között. Huygens ugyan tulajdonképpen holland volt, de ő volt a Francia Akadémia egyik alapítója, élete nagy részét Párizsba töltötte, úgyhogy ő igazából franciának, vagy legalábbis tiszteletbeli franciának számított, és állandóan bakalódás volt, és amit egy francia mondott, az angolok szerint biztos, hogy nem volt igaz, és fordítva. És akkor franciaként Huygens a hullámelméletével előállt, és éppen egy angol gondolta úgy, hogy mégiscsak Huygensnek volt igaza. Ez egy másik érdekes figura, ez Young, és a híres Young kísérletről fogok beszélni.
Ez egy csodagyerekként induló emberke volt, 2 évesen olvasott, 10 évesen 17 nyelvet beszélt állítólag, de hiszek én a tudománytörténészeknek. Végül orvos lett belőle, de a nagy passziója és a nagy szerelme az a fizika maradt végig, és ő ráérzett arra, hogy ahhoz, hogy ellene menjen, tehát Newton ellen fölmerjen lépni, és Huygensnek az igazát próbálja meg bebizonyítani, akkor ahhoz egy nagyon-nagyon erős kísérleti bizonyítékra van szüksége. Elméletileg már Huygensnek se sikerült, és másoknak sem, tehát egy nagyon erős kísérleti bizonyítékkal kéne előálljon, ahhoz, hogy megcáfolja a korpuszkuláris elméletet, illetve bebizonyítsa a hullámelméletet. Akkor a hullámelméletet már ismerték annyira, hogy tudták, hogy csak a hullámoknál lép föl ez az interferencia jelenség. Ez nagyon érdekes jelenség, tulajdonképpen ismeri az embereknek a nagy része. Az előbb, amikor itt nekem berezonált a hang, akkor tulajdonképpen ez volt a lényeg. Itt, amikor itt próbálgattam a headsetemet, akkor begerjedt a hangfala. Ez is az a jelenség. Ismerős például olyan is volt, hogy egy híd átadás volt Amerikában, hídavatás. Minden hídnak van egy alapvető kicsi rezgése, ez mindig megvan, és akkor a katonazenekar meg a katonáknak a léptei, illetve átvonultak a hídon, és a léptei úgy alakultak, hogy az ütem pont olyan volt, hogy ráerősített az alaprezgésre, és olyan katasztrófa történt, hogy berogyott a katonák alatt a híd, tehát ott is beállt a rezonancia, és itt ezeknél még egy hullámnál, egy hídnál elképzelhető, az érdekes az, hogy a fénynél is, hogyha bejön ez a történet, akkor amikor 2 hullámhegy találkozik, akkor erősítik egymást, amikor egy hullámhegy találkozik egy hullámvölgyel, akkor kioltják egymást, és akkor a fizikusok nem tudták elképzelni, hogy mi van, akkor 2 fényből sötétség lesz. És Jung pont ezt akarta bebizonyítani, sikerült is neki. Nem tudom, akik olvassák a Facebookon az egyperceseimet, volt egy rövid sorozatom arról pár évvel ezelőtt, vagy 2 évvel ezelőtt, hogy a világ 10 legszebb fizikai kísérletét ismertettem, és írtam le. Nálam ez a number one, a Jung kísérlet. Ott nem az volt, de én szerintem ez a legszebb kísérlet, pláne hogyha rádöbbenünk arra, hogy Jung milyen körülmények között végezte el. Manapság is komoly technikát igényel, és nem is mindig sikerül. Édesapámnak biztos, hogy nem sikerült. A rezonancia vonalakat egyedül ő látta. Van itt osztálytársam? Nincs. Nálunk megcsináltuk a fizika laborban, Mártonáromban, amikor 11-ben optikát tanultunk. Ez az a híres kétréses kísérlet, amelyiknek picit mindjárt elmagyarázom a lényegét, de ami meg kellett volna nyilvánuljon az az, hogy a szemben levő képernyőn meg kellett volna jelenjen előttünk egy ilyen, mondjam úgy, céltáblaszerű alakzat, sötét és világos csíkoknak illetve csíkoknak a váltakozása. Az elméleti magyarázat, mondom ezt, hogy ahol 2 fényhullám, illetve hullámhegy találkozik, ott a fény felerősíti egymást, és akkor ott fényes lesz az a kör, és ahol egy hullámhegy találkozik egy hullámvölgyel, ott kioltják egymást, és ott jelennek meg a sötét foltok. A lényeg az, hogy kell egy nagyon vagány hullámforrás, manapság megvan, hogy milyen, akár lézerrel csinálják, akár monokromatikus fénnyel, teljesen mindegy, de modern technikákkal. Jungnak a hullámforrása egy gyertya volt. Tehát már ez, akkor van a paraván, vagy bármi, ami van 2 rés, ezért 2 réses kísérlet, amit annak az a 2 résnek a nagysága, az a fénynek a hullámhosszának a nagyságrendjébe kell essen, manapság lézerrel vágják, és még így se jön mindig össze a kísérlet. Huygens szikével, meg mit tudom én mivel vágta, de addig bütykölt az ember, amíg neki sikerült bebizonyítani, hogy a fénynél is megjelenik ez a jelenség, és ebben a nagyon erős kísérlettel. Most tényleg nem mennék bele a részletekbe, elég egyszerű a magyarázata, hogy történik a dolog, és hogy jelenik meg ez az interferencia kép. Most nem mennék bele ebbe, az a lényeg, hogy Jungnak ebben a kísérlettel sikerült bebizonyítani azt, hogy a fény hullámként viselkedik, és akkor a tudósok is végre elfogadták a fény hullámelméletét, amivel nagyon sok fényjelenséget sokkal könnyebben meg tudtak magyarázni, mint a korpuszkuláris elmélettel. De azért Newton véletlenül mégsem tévedett akkorát, kicsit később erről is mesélek.
most egy kis, nem annyira, de tehát elmélet és gyakorlat ebben a kis blogban most nagyon szorosan össze fog kapcsolódni. Itt egy olyan, a fénynek egy olyan tulajdonságát és annak a kihasználását, illetve a felhasználásának a történetét mesélem el, ami tulajdonképpen az egyik legerősebb eszközt adta az asztrofizikusoknak és a csillagászoknak a kezében, és ez a spektroszkópiának a megszületéséről szeretnék röviden beszélni. Auguste Comte, pozitivista filozófus megpróbálta az 1700-as évek vége fele összefoglalni azokat a kérdéseket, amelyekre szerinte a tudomány soha nem fog tudni választ adni. Írt a matematikai kérdésekről is, fizikai kérdésekről is. A csillagászatról például azt írta, hogy szerinte meg fogjuk ismerni előbb-utóbb a csillagoknak a színeit, a mozgását, a nagyságát, esetleg a tömegét, de soha nem fogjuk megtudni, hogy miből állnak a csillagok. Hát akkoriban a csillagászok közül egy páran valami úgy képzelték el, hogy valami egzotikus anyagból állhatnak a távoli csillagok. Még abban sem volt egyetértés ugye teljesen, hogy azok hogy és mind, de minden a lényeg az, hogy Comte így gondolkodott, hogy biztos, hogy soha nem fogjuk megtudni a csillagoknak a kémiai összetételét. Ugyanakkor már tulajdonképpen egy kicsit jobban odafigyelhetett volna, mert pont amielőtt leírta volna ezeket a sorokat, pár évvel azelőtt egy Fraunhofer, kicsit tudom ezt sejteni, jó, de egy német optikus fedezte azt föl, hogy Newtonnak a prizmás kísérleteit kicsit továbbfejlesztve, tehát fölbontjuk a fényt a színeire, és ezt a színképet, hogyha egy kicsit fölnagyítjuk, vagy akár mikroszkópokkal egy kicsit alaposabban elemezzük, akkor a gyönyörű szép fény színképbe ilyen fekete sávok, fekete vonalak jelennek meg, és körülbelül olyanok ezek, mint egy vonalkód az áruházakban, és ő még csak odáig jutott el, hogy körülbelül 270-et azonosított, de nem tudta hova tenni, nem tudta megmagyarázni, és nem tudta tulajdonképpen az egész elméletet egy kicsit kifejteni, csak megjegyezte, hogy léteznek ezek a színkép vonalak, illetve leírta, hogy milyen frekvenciákon lehet őket megtalálni. És Németországban, ahol már akkor a kísérletezés sokkal alaposabbak voltak a kísérleti fizikusok, mint máshol, egy páros, egy Göttingenben egy fizikus páros, Bunsen és Kirchhoff, mind a kettőt egyébként biztos névről ismeritek, a Bunsen-égő az egyik, akiről tulajdonképpen az érdekes, a Bunsen-égőt nem is ő találta fel, hanem Faraday, de Bunsen a Bunsen-égőről, Kirchhoffot meg a Kirchhoff törvényekről talán a 9-10-es fizikában is, és kémiakönyvekben már találkozhattatok vele. A lényeg az, hogy ez a két fickó fölfedezte, hogyha különböző anyagokat gyújtanak meg és a fényét analizálják, akkor azokra az anyagokra jelentkező színképvonalak jelennek meg a sorozatban. És akkor addig kísérletezgettek, meg figyelgették a történetet, amíg be tudtak azonosítani jó sok anyagot, hogy a hidrogénnek melyek a színképvonalai, a szénnek melyek a színképvonalai, és így eljutottak oda, hogy legalább ők, ha nem is tudták magyarázni a jelenséget, hogy vajon hogy jön létre ez a színképvonal, de legalább sikerült ebben a módszerrel azonosítani az anyagokat, hogy ez nem volt egy egyszerű szobatudós vagy egy kísérleti fizikusnak az agymenése, az akkor derült ki számukra, amikor egy közeli városkában, egy 10 kilométerre levő városkában tűz ütött ki, és valamelyiknek eszébe jutott, hogy a tüzet kéne a spektroszkópokkal analizálni, és kiderült, hogy a tűzben ők felfedezték a stronciumnak és a báriumnak a vonalait, és ezek jellegzetesen pirotechnikai anyagok, és másnap kiderült, hogy abban a városban valóban egy pirotechnikai raktár gyújt föl, tehát működik az elmélet a mindennapokban is, és akkor állítólag Kirchhoffnak jutott az eszébe, hogy nyomjuk rá a spektroszkópunkat a napra, nézzük meg, hogy annak milyen a kémiai összetétele. És Bunsen egy darabig azt mondta, hogy minket hülyének fognak nézni, tehát ne csináljunk ilyen kísérletet, ezek ki fognak röhögni minket. Megcsinálták, meganalizálták, és kiderült számukra nagy meglepetésre, hogy igenis a nap is tulajdonképpen ugyanazokból az anyagokból, ugyanazokból az elemekből épül föl, mint amelyeket ismerünk.
Hidrogén egy érdekes történet, nem tudták beazonosítani, és jöttek a többiek. Szén, stb. Stb. Ez az érdekes történet, színképek voltak, ami semmilyen földi elemmel nem volt azonosítható, vagy legalábbis ők nem ismerték, és akkor elnevezték a napistenről, Héliuszról héliumnak ezt az anyagot, amelyiknek ugyan a színkép vonalait már ismerték, de magát az anyagot nem, és rá 20 évre egy másik fizikusnak viszont sikerült, illetve kémikusnak sikerült bebizonyítani és kimutatni, hogy ez a hélium is létezik. Tehát megjósoltak ebben a spektroszkópiával egy elemet, amely tulajdonképpen még nem is volt ismert a Földön. De a lényeg az, hogy igen, ez a spektroszkópia és ez a spektroszkóp egy olyan eszközt adott a csillagászok kezével, amely a mai napig is egy nagyon-nagyon hasznos és rengeteg minden felfedezés köszönhetünk neki, tehát tulajdonképpen ez volt az asztrofizikának a születésének a pillanata. Elérkeztünk az utolsó fénybejárónkhoz, nem lehet máshogy Albert Einstein, mindenki tudja, hogy a fényről gondolkodott rengeteget, és tulajdonképpen szinte minden alapvető gondolata a fénynek a tulajdonságait, a fénynek a sebességének az elképzeléséből bontott ki. Többször meséltem már Einsteinről, vannak, akik már teljesen unják ezt a történetet, de mindig az 1905-ös levelével szoktam kezdeni, a Dermet-Bálna levéllel, ez benne van a magazinunkban, benne volt Einstein születésnapi bulijának a szövegébe is. Hát, ha van még egy-két ember, aki nem volt ott, de akkor elmesélném ezt a kis történetet. Írt egy levelet az egyik barátjának, ami ilyen nagyon, ilyen baráti megszólítással kezdődött, hogy a Dermet-Bálna, és akkor Einstein leírta a vakációját, meg hogy hány hölgynek udvarolt, és akkor ez azért lett a tudománytörténet egyik leghíresebb levele, mert a végére hozzá csatolt 4 tanulmányt, és odaírta a barátjának, aki szintén fizikus volt, hogy csatolnék 4 félig meddig kidolgozott tanulmányt, amit mostanában gondolkodtam, és amivel mostanában foglalkoztam. És ez a 4 tanulmány tulajdonképpen szinte mind a 4 megérne egy Nobel-díjat, de 3 biztos. Az első az atomok méretével foglalkozott, a második a Brown mozgást magyarázta meg, a
harmadik az a fény energiáját tárgyalta egészen forradalmi módon. Ezt írta róla, ez számunkra fontos, ez tulajdonképpen a fotonelméletnek a megjelenése, illetve a fotonoknak a megjelenése a fizikában. És a negyedik tanulmány az valóban csak egy vázlat volt, de az volt tulajdonképpen a híres, speciális relativitás elméletnek egy előtanulmánya, amelyben szintén a fényről is gondolkodott, tehát az is fontos. A modern fizika tulajdonképpen két alappilléren nyugszik. Az egyik az a Einsteinnek a később kidolgozott relativitás elmélet, az általános relativitás elmélet, amely a világegyetemünknek a hatalmas objektumait próbálja megérteni, a csillagokat, a galaxisokat, galaxishalmazokat, magát a világegyetemet, és a kvantumfizika az pedig a nagyon pici dolgoknak a fizikája, atomi és szubatomi részecskéknek a tulajdonságait, interakcióit próbálja megérteni, elektronoknak vagy olyan egzotikus részecskéknek, mint a kvarkok vagy neutrinoknak a fizikája. Az érdekes az, hogy mind a kettőnek a közös nevező az Einstein és a fény. Most egy kicsit a kvantumfizikára koncentrálnék, de nem megyek bele megint csak a részletekben. A lényeg az, hogy ugyancsak Németországban a kísérletező fizikusok figyeltek föl egy olyan jelenségre, amelyet sehogy sem tudtak az akkori klasszikus elméletekben belegyúrni. A 20. század elején a három élő és nagy elmélet az a mechanika volt, a Newtonnak a mechanikája, Boltzmannnak a termodinamikája, és Maxwellnek az elektromágnesessége, és egyikkel se tudták megmagyarázni azt, hogy a fölmelegített testek miért úgy sugároznak, ahogy. Ez a fekete-test sugárzásának nevezett jelenség, nem kell mi belemenjünk, de akit a legjobban gyötört a gondolat, hogy ezt nem lehet megoldani, az Max Planck volt. És Planck egy nagyon érdekes, 10 évnyi gondolkodás és sikertelen elméleteknek a gyártása után gondolt egy merészet, és amit a fizikusok szinte soha nem csinálnak, megfordították a dolgokat. A fizikusok általában megértik a jelenséget, és utána matematizálják, utána hozzák létre a szükséges matematikai konstrukciót. Mivel az elmélet nem jött, sehogy azon tűnődött minden nagy agy Németországban is nem csak, és nem jött az elmélet, Planck gondolt egy merészet, elég jó matematikus volt, és azt mondta, hogy megfordítom a történetet, tudom a kísérleti eredményeket, tudom, hogy milyen függvényre van szükségem, nézzem meg, hogy milyen matematikai függvényt tudok találni, amelyik megközelíti ezeket az adatokat, ezeket az információkat. És matematikailag közelítette meg a problémát, talált egy függvényt, legnagyobb meglepetésére ez a függvény nem volt egy folytonos függvény. Tehát egy fizikai jelenségnek a magyarázatára nem folytonos függvényt kapott, és ő ekkor jelentette ki, hogy azért ilyen az energiája ezeknek a sugárzásoknak, mert az energia apró csomagocskákban hagyja el a melegített testet, és ez volt a kvantum, mint fogalomnak a megjelenése, tehát tulajdonképpen ez olyan, hogy addig mindent, az időt, az energiát, a megtett útat, mindent folytonosnak képzeltek a fizikusok, és akkor Planck meg bebizonyította, hogy bizonyos esetekben az energia, vagy akár az idő, vagy akár a tér apró kicsi csomagokból áll, és ez volt az egyik alapja a kvantumfizikának. Tulajdonképpen Max Planck megmaradt annál, tehát ő a kvantumfizika atya, de ő megmaradt annál, hogy ez csak egy matematikai konstrukció, ami segít megérteni a dolgokat matematikailag. Einstein volt az első, aki viszont megérezte, hogy ezek valós, reális dolgok, ezekre lehet építeni egy elméletet, és ő képzelte úgy el a fényt, hogy apró kicsi energiacsomagokból áll, vagyis megint visszajött Newtonnak a korpuszkuláris elmélete, megjelentek a fénycsomagok, a fényfotonok, Einstein még nem nevezte soha fotonoknak, egy másik fizikus nevezte őket fotonoknak, de Einstein visszavezette a fizikába a korpuszkuláris elméletet, pontosabban nem a korpuszkuláris elméletet, hanem Einstein valahogy úgy képzelte el, hogy a fény hullámként utazik, és részecskeként érkezik meg. Ez az, amiről az elején beszéltem, hogy ez a tudathasadásos állapot a mai fizika egyik legnagyobb találja, és erről még lesz szó a következőkben. Most még engedjék meg, hogy
Meghívjam Önöket az Üveggyöngyvarázs további eseményeire. Holnap lesz egy kvantumfizika költőknek egy rövid mese, még baráti környezetben, még az is lehet, hogy kopácsolni fognak, de megpróbálom arra az időre leállítani a munkát. De a szerdai napra hívnám föl mindenki figyelmét, visszakerült a plakát. Mi történt? De az Origóban, ott már biztos, hogy minden a helyén van, itt lesznek az események, délelőtt gyerekprogram lesz, és a gyerekprogramra is nagyon készülünk, ugyanolyan komolysággal, ugyanolyan technikával, mindent bedobunk. A gyerekek tudományos bábjátéktól elkezdve csillagközi utazáson vehetnek részt. Alkotóműhelyek lesznek, ahol a kedvenc bolygót, amit kiválasztanak, miután a csillagász kollégáim mesélnek a bolygókról, ki lehet választani a vizuális anyagok segítségével, a mese segítségével, ki lehet választani a gyerekeknek a bolygót, vagy megfesti az egyik műhelybe, vagy megnevezeli a másikba, vagy meggyurmázza a harmadikba, és a jó sikerült alkotásokat bolygófagyikkal fogjuk ajándékozni, be lehet váltani Merkur fagyira, Merkur gombócra, Jupiter gombócra, meg lesz ez majd hirdetve, hogy mint. Délutáni előadás, délutáni felnőtt rész, az egyébként ugyancsak ajánlom akár a gyerekeknek is, az körülbelül 4-kor fog kezdődni, lesz egy megnyitó, meg lesznek díszvendégek. Már most be kell jelentsek egy szomorú hírt, hogy sajnos Barabási Albert Laci csak online fog részt venni, a kivetítőn fogja megnyitni az eseményünket. Bokros és nagyon zsúfolt teendői miatt nem tudta vállalni a személyes föllépést, eredetileg úgy volt, hogy el tud jönni. Utána lesz egy kerekasztal beszélgetés, itt meglepetés meghívottjaim vannak, de édesapám föllép, azt az egyet elárulom, úgyhogy mindenkit nagy szeretettel várok, hogy őt is meg fogom kérdezni, hogy gondolkodik a fizikáról. Lesz egy nagyon vagány kis puzzle-ünk, amelyikben olyan verseket fognak a színész kollégáim és a művész kollégáim szavalni, amelyeknek nagyon komoly tudományos töltetei vannak, és az lesz az érdekes, hogy itt nagyon sok puzzle fog egymásra épülni, versmondás, ugyanakkor a LED falakon egy nagyon érdekes ábrázolása lesz. A verseket megfesti a mesterséges intelligencia segítségével Rafi barátom, és a LED falakon azt fogják látni, hogy mit mond egy ilyen vers a mesterséges intelligenciának, ugyanakkor művészek itt élő adásban, élőben fognak alkotni, és akkor lesz egy ilyen párharc, egy ilyen érdekes történet, hogy mit mond egy versenyművésznek, illetve mit mond a mesterséges intelligenciának. És közben kellemes zene, utána jön egy kis borkostoló, de ez olyan borkostoló, hogy nem lesz tudományos somalérkedés, hanem csak iszunk. És utána jön a kedvencem és az ütős darab, a Kvantumszínházunk, egy nagyon vagány dráma, egy titokzatos eseménynek a földolgozása, de a főhősök az Niels Bohr, ahogy mondtam, Werner Heisenberg és Bohrnak a felesége. Este pedig a zenész barátaimmal megkérdezik, hogy is there anybody out there, hogy van-e rajtunk kívül civilizáció, van-e rajtunk kívül élet. Azt is melegen ajánlom, mert a zene az fantasztikus lesz, már most mondom, talán a látvány is, és mindenkit nagy szeretettel várok. Mi
Áldozás Ágnes! Köszönjük szépen!